Azóta mindenkinek azt mondja, hogy a Kerső Árpád akkor azt mondja, hogy hát induljunk és visszaszerezzük Erdélyt, akkor ezek a fiúk megindultak Az volna. biztos. Én még ilyet nem láttam, mint azok. Lent telt ház, amely, hát, mint Orbán Viktor lett volna. Ha jól értem, akkor nem vagy túl optimista a magyar jégkorong jövőjét illetően. És a tömegből nem lesz sztár, hanem vannak sztár gyerekek, vannak sztár edzők, akik képesek egyéni képzés útján minél többet kihozni az igazi tehetségből. A magyar jégkorong sport egyik legnagyobb edző egyénisége. Gyergyószent Miklósról indult, és Dunajvárosban is otthonra talált. A helyi hokis aranygeneráció sikerkovácsa. Az ő csapata szerezte meg a város első csapatbajnoki aranyérmét. Mindmáig a legutóbbi magyar szövetségi kapitány a nemzeti együttes élén. Oroszlán része van abban, hogy a magyar válogatott már 2 alkalommal is eljutott a világbajnokság elitmezőnyébe. Mesteredző, a magyar jégkorong hírességek csarnokának tagja, a Dunajvárosért díj birtokosa. Mai vendégem Kerső Árpád. Ez a Juve Podcast, én Szirmai György vagyok. Árpi, nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, örülök, hogy újra találkozunk hosszú idő után. Mint igazi sportemberek, hát most magamat idézőjelbe teszem, szerintem kezdjük egy átmozgató bemelegítéssel, ha egyetértesz. Én föltennék neked eldöntendő kérdéseket, amikre nagyon rövid gondolkodás után válaszolni kéne, és akkor utána egy kicsit belemélyedhetünk néhány témába. Benne vagy? Benne vagyok, és köszönöm a meghívást. Örömmel jöttem. Köszönöm szépen. Na, puskázni fogok. Székelykapu vagy hokikapu? Igen, hát vagy volt székelykapum, de a hokikapu. Hokikapu. Csíkszereda vagy Gyergyószent Miklós? Hát Gyergyószent Miklós. Edző vagy játékos? Hát edző. Ötletes vagy fegyelmezett? Mind a kettő. Együtt. Külön nem megy. Támadás vagy védekezés? Tudatos játék. Csatár vagy hátvéd? Én mind a kettő jó játékos, tehetségpárti vagyok. Fiatal vagy felnőtt játékos? Csak a teljesítmény érdekel, ha valaki jó, akkor nem számít. Egy picit kötődik ehhez, tehetség vagy szorgalom? Egyik a másik nélkül nem megy. Ladányi vagy Palkovics? A Ladány. Köszönöm. Labdarúgás vagy kézilabda? Hát labdarúgás, elsősorban a magyar válogatott meg a Barcelona. Egy picit most már eltérünk a sporttól. Tengervíz vagy gyógyvíz? Nem válogatok. Csombor vagy paprika? Csombor az a töltött káposztában van, a paprikát az nélkülözhetetlen sok ételben. Olvasás vagy film? Most már film. Falu vagy város? Mindegy, nekem csak csend legyen körülötte. Köszönöm szépen, azt hiszem, hogy ez 5-ös, hogyha osztályozni kellene, nagyon jó volt. Egy picit most már kifejthettünk néhány témát, rengeteg a lehetőség, hogy miről beszéljünk, idővel is gazdálkodnom kell. Először is jóval túl vagy a 70-en. Azt hiszem, ilyenkor azért aktuális az a kérdés, hogy vagy egészségileg. Hallottunk aggasztó híreket nemrégiben rólad. Hát jóval túl az 74 évet jelent, és a bal csipőcsontom csipőt meg kellett műteni, az pedig az első nem sikerült, amiatt egy rossz lépés miatt eltört a lábam, akkor a törést kellett megcsinálni, és új csipőprotézist kellett betenni, de most jól vagyok. Örülünk ennek, és örülünk, hogy itthon vagy részben, mert ugye dolgozol. Hol és mennyi időt töltesz távol Magyarországtól, és mennyit vagy itthon? Hát úgymond szerencsém van annyiból, hogy Magyarországon nem kellettem, nem tudom milyen oknál fogva, de nem kellettem, és a Gyergyóba, a szülővárosomba egyik barátom kitalálta azt, hogy csináljunk egy olyan valamit, ami kiválogatjuk a falusi gyerekeket, adtunk egy nevet neki, hogy jégvihar, a viharnak a vége a Hargita megye, azt jelenti a har, a jégvihar, és az a lényege, hogy a tehetséges gyereket kiválogatjuk. Én úgymond az óvodától a második osztályig
válogatok idézőjelbe, de van egy kollégám, a Farkas Csaba, aki óriási munkabírása, és az én iskolám szerint dolgozik, és nagyon jóban vagyunk. Ő pedig ezeket és az 1-8 osztályig csinálja nagy lelkesedéssel, és van egy csomó gyerekünk így, és az idén elértük azt, hogy a magyar bajnokságban az U8-al és az U10-zel részt vettünk, és Hargitai Farkasok néven segített a 16. kerületi Simon Zsolt, az ő nevükön úgymond befogadtak, és indulunk a magyar bajnokságba. Ez azt jelenti, hogy jövőben akkor tudunk fizetni még edzőket is a TAO pénzből, és annyit hozzá kell tegyek ehhez, hogy nekem most jelenleg van négy olyan gyerek Csomafalváról, akik miatt érdemes felkelni, örülni nekik, alig várom, hogy lássam, nagy tehetségek, ügyesek, szülőkkel együtt, és remélem, hogy elérjük azt, amit én nagyon szeretnék, hogy ez a úgymond jelenlegi Gyergyó-medencei, Hargita megyei gyereksereg, ez minőségben megmutassa, hogy mi is az igazi hoki. Nagyon jó ezt hallani, és egy picit kötve ehhez is térjünk vissza egy kicsit az időben. Gondolkodtam, hogy meddig menjünk vissza. Engedem, de egy személyes emlékemet osztanám meg, amikor még nagyon friss volt a te Dunajvárosi léted. Én meg, mint fiatal kezdő riporter, odaállítottam egy kis BHG Magnóval, meg egy NDK mikrofonnal, hogy én pedig riportot szeretnék készíteni Kercsó Árpáddal. Te meg azt mondtad, hogy jó, akkor legyen. És ezt én egy Magnó kazettán elküldtem az akkori Magyar Rádióba Török Lászlónak, hogy tudja, hogy van itt egy Kercsó Árpád. Ő meg mosolyogva visszahívott, hogy hát azért én tudom, hogy ki az a Kercsó Árpád, de nekem ez az első kapcsolódási pontom. Legálisan jöttél át Magyarországra, de mégiscsak volt benne egy trükk, ez a névházasság. Hát a mai fiataloknak ezt azt hiszem meg kell magyarázni, hogy ez hogy volt így, miért kellett, és hogy miért jöttél el, mert hogy akkoriban is már azt tartották rólad, és itt most kapcsolódnék az előző válaszodhoz, hogy Székelyföldön te már akkor is csoda gyerekeket neveltél, és nagyon jó eredményeket értél velük. Az a lényeg, hogy akik nem tudják, mert honnan tudnák, mert az nagyon rég volt, a Ceausescu rendszerben végeztem az egyetemet, minden, és abban az időben az volt, hogy ha magyar voltál, és mindegy, hogy Bukarestbe, Galacon, nem tudom, Kolozsváron, bárhol végeztél, Erdélyben nem mehettél, nem választhattál, akármilyen jegyed volt, nem választottál magyar. Ez volt is egy ilyen törvény. És én választottam a Bröjla megyébe egy olyan falut, hogy hát fogalmam nincs, csak mondtam, kérdeztem a kollégáimtól, hogy melyik a legrosszabb, mondták ezt. Tudtam, hogy oda sem megyek, még álmomba se. És hazajöttem Gyergyóba, és mivel én hokiztam, így az akkori pártelvtársak gyakorlatilag elintézték, hogy bekerültem a kultúrházba, ilyen mindenes nekem. A kultúrház nekem annyi közön van, mint gyakorlatilag semmi. Kellett még színdarabot is, kellett volna rendezzek, stb. Én megnéztem volna. Régi óvonénim nagy nehezen elintézte, hogy Csomafalván kaptam március 1-től, azért szeptembertől tartott ez a semmilyen időszak, hogy március 1-től Csomafalvára kerülhettem testnevelő tanárnak. És ezekkel a csomafalvi gyerekekkel elértük azt, hogy a román válogatottnak ezek a legjobb emberei voltak, mindenkit vertünk, a Bukarest válogatottját 11-2-re, újságcikkben ezek megvannak mindenhol. Igen, megtaláltam ezek közül néhányat. Hogy nem volt ellenfelünk, és átcsoportba jutottak. Ez óriási dolog, hogy nyitott, nem vagy műjégpálya, nyitott pályán Csomafalva, Csíkszeredába úgy jártunk be szeptembertől, hogy éjjel 12 kaptam jeget. Igaz, hogy csak egy üveg konyakért, mert pénzünk nem lett volna kifizetni a jeget, de bevittek szülők, vagy egy buszt kaptunk nagy nehezen, és akkor bementünk, és 3 órát edzettünk hajnalba. 5-re kerültünk haza. És azért kellett eljöjjek, mert nekem járt a szám. Hallgattam a Szabad Európát, akkor még normális Szabad Európa volt, a rádió, hallgattam, és ott hát nekem volt véleményem, és csak egy példát mondok, tanár voltam már, és volt egy politikai óra, proletár diktatúráról volt szó. És én nyújtottam a kezem, meggondolatlanul, de jogosan, hogy mi a különbség a Somoza diktatúra, a Pinochet diktatúra, meg a proletár diktatúra között. És helyette válaszoltam, hogy semmi. Akkor az egyik kollégám mondta nekem utána, hogy te nem gondoltad, hogy ha most valamelyik így közülünk feljelentebb 5-10 év börtönbe kerülsz? Ez nagyon veszélyes volt egy ilyen mondat akkoriban. Két ilyen nem aludtam.
és én emiatt kellett eljek, mert járt a szám. Hát volt véleményem, inkább volt véleményem. Nem tüntettem soha, de volt véleményem. Na, névházasság, ez hogy van? Névházasság úgy volt, hogy én mások megkapták fél év alatt, én egy év után kaptam meg, mert mondta volt egy Balázs elvtárs, aki rendes ember, de olyan kommunista vezető volt, második ember a megyébe, hogy Kercs elvtárs maga egy nagyon hasznos ember nekünk, és nem fogjuk elengedni. Mondom, én pedig kivárom, akkor is el fogok menni. És eljöttem, kivártam, eljöttem, és így lett a névházasságból. És Dunajvárosért segítettek hozzá, ugye? Böröndi Karcsi bácsi. Igen, ők hoztak, pontosan. Megérkeztél Dunajvárosba. Hogy kezdődött az első napjait, hogy azt olvastam, hogy a Dunafernél kaptál, vagy akkori Dunai Vasműnél kaptál sportállást. Hol kezdted? Hogy kezdtél hozzá a szakmai munkához? Hát a szakmai munkához úgy, hogy másnap már mentem az iskolákba. És az 1-4 osztályból válogattam, és ennyi volt. De hát azért ott volt erős konkurencia, hiszen vitték a sportolókat labdarúgónak, Hogyne, volt olyan, hogy volt egy, most a nevét elfelejtettem, egy jó kézilabdaedző, és mondtam neki, hogy te, aki neked nem kell, mert az már rég csináltad, egy hónappal legalább megelőzött, mert amikor kijöttem, és mondom, hogy ha neked valaki nem kell, akkor légy szíves, add át nekem. És azt mondta, hogy hát dehogy is, azt mondja, hát, hogy egyet odaadok, visz magával még egyet. Igen, mondom, magamba. Mondom, jó, akkor majd akkor én kezdtem gyűjtögetni, és hamar összeszedtem azt, aki nekem kellett. És így találtad meg Berényit, Ladányit, Hogyne. Kővágót. Hát aki volt, azt megmondom, ki volt. Szélig Viktor egy fehér műkorcsolyával, és Gebei Péter szintén egy ilyen műkorcsolyával. Többi senki nem volt ott. De valahol azt olvastam, hogy Simon Csaba valamikor augusztusban... Júniusban száraz edzésre, Simon Csaba az első száraz edzésre, korcsolyával a hátán összekötve jött, mondom, te hova? Hát jöttem hoki edzésre. Ezt megint meg kell magyaráznunk a fiataloknak, hogy akkor nem volt egész évben jég. Nem. És a nyitott jegünk olyan volt, hogy rossz volt a csövezés, a napai kisütött, olvadt meg. A vaspor tavasztól főleg, az a nyugati szél odafújta a vaspor, és gyakorlatilag le kellett mosni minden edzés előtt. És hogy azt a felolvadást megússzuk, én reggel kimentem, összeszedtem mindenféle lemezt, letakartam azokat. Letakartad? Igen. Aha. De nem segítettek a munkások. Minek? Én egyedül. És amikor jöttek a gyerekek, akkor leszettük, és akkor lemostuk a jeget. Én gumicsizmával, a tűzoltós laggal, stb. És mi így dolgoztunk. Amikor hó volt olyan fél méteres hó volt, ott mindenki kellett lapátoljon. És úgy edzettünk utána. Egy idézetet felolvasnék, kitalálod, ki mondta ezt, és vonatkozik ezekre az évekre. Ha kellett, locsolt, hogy legyen jég. Ha kellett, lelapátolta a havat a pályáról. 24 órát dolgozott azért, hogy másfél órát edzhessünk. Felnéztünk rá, ő volt az Isten. Mindent megcsináltunk, amit kért. Ha azt mondta 500 googolás, akkor 500-at. Ha azt mondta 5000-et, akkor 5000-et. Volt, aki a Dunajváros Budapest buszúton végig googolt. Kire gondolsz? Hát nem tudom. Aki a legtöbbet googolta mondjuk, az ki volt? Hát a Miszundu Balázs, de nem hiszem róla. Ez Ladányi Balázs volt egyébként, aki ezt valahol elmondta. A Ladányi az egy, remélem nem magára vettem, mert a Ladányi csendes gyerek volt, és 15 éves korától lett sztár. Igen, addig olyan szürke játékos volt. De nem úgy viselkedett, hogy meg kelljen büntetni. Szóval a Ladányi gyakorlatilag még szidás se kapott. A legnagyobb szidás az volt a Ladányival, amikor még nem volt alapember, hogy mentünk Szlovákiába, vagy Csehszlovákiába, mindegy, vagy nevezzük most már, és megkérdeztem, hogy valahol 3-4 kilométerre, hogy kimentünk a városból, hogy mindenkinek itt van az útleveles. Ladányi felállt szegény, és mondta, hogy nem. Mondom, akkor szállj le. Aztán volt olyan, hogy a Tőkési, az már sztárjátékos volt, elaludt, stb. Elmentünk a házához, onnan vettük fel. Csak hogy érzékeljék, hogy van, aki nélkülözhetetlen, van, aki nem. De utána a Ladányi már olyan szintre jött fel, hogy én őt, az én pályafutásom minden idők legjobb játékosának tartom. Megint egy személyes emlékkel jönnék, ami már a jobbik időszak volt, amikor a Budapest Sportcsarnok jegén álltunk és riportoztunk az első bajnoki cím után. És mögötted ott volt a lelátón az a több ezer dunajvárosi, akik vonultak akkoriban buszokkal, autókkal, és én kértem, hogy incsél oda nekik. És akkor ez a tömeg, ahogy meglátta ezt az intézt, ez fölhördült. Én azóta mindenkinek azt mondom, hogy ha Kerső Árpád, akkor azt mondja, hogy
Hát induljunk és visszaszerezzük Erdélyt, akkor ezek a fiúk megindultak Az volna. biztos. Én még ilyet nem láttam, mint azok, amilyenek. Fölidézed egy picit azokat a pillanatokat? Ez a bajnoki cím, ezekkel a fiúkkal. Hát az, hogy hát most az öröm, az még szép, hogy jött, de az, hogy ennyi embernek örömöt szerezni, és hogy legalább 4000 ember Dunajvárosba buszokkal, kocsikkal, vonattal feljött oda, és drukkolt végig, és még ráadásul nagy hátszélen játszottunk, mert ugye a Fradinak volt az a taktikája, hogy a gyenge játékosait a farkascájával, az edzővel az élen bemennek, csinálnak egy tömegverekedést, Balhéznak. tőlük kiállítják ezt a 4 senkit, és tőlem már szélig meg az ladány ugrott be, hogy verekedjenek, és így húztam vissza olyan erővel, hogy még magamon is csodálkoztam. Mind a 2 lepkét fogtam volna, oda lenyomtam őket, és megúsztuk, hogy ezek csak szépen hajogattak el a ütések Ez egy híres képe, hogy Erdősi Péter elhajolgat farkasszaja ütője elől, és mosolyog, és nem üt vissza, és nem támad vissza, hanem Ez volt a fegyelem nálam. óriási volt. Ez volt a fegyelem. És az, hogy fogadtak itt... Na, ezt akarom kérdezni. Hogy volt, arra vissza tudsz pontosan emlékezni? Hol is volt az igazi nagy ünneplés? Itt a színház A téren. színház, igen. Hogy én tudom, hogy felmentem, fel kellett menjek a lerkére, Igen. és lent telt ház, amely, hát, mint Orbán Viktor lett volna ott fent, annyi ember volt, és hát nem tudom És hogy mit játszottak akkor a Bartokban, az megvan? Egy óriási plakát volt mögöttük, én is fölkeveredtem arra az erkére, és az volt az előadás cím, hogy nem félünk a farkastól. Ja, és ez egy óriási poén volt, én sikerült kihasználnom, hogy lehet, hogy a Ancsin Jani volt, hogy olvassuk már, mi van írva, és az egész tömeg ordított, nem félünk a farkastól. Ő volt a Fradi edzője volt. És akkor a emberek úgy vittek át titeket a békébe, hogy igen. a fejük fölött tartottak benneteket, igen, hihetetlen igen. sztárok voltatok. Hihetetlen Sztárok voltatok. És megint előhozakodnék egy személyes élmény, utána a Béke étterembe ment át a csapat, a szurkolótábor meg, aki befért, és nekem akkor készült egy közös fotóm veled, amit azóta is nagy komoly erekjeként őrzök, mert ezen egy személyes felirat is van. Ez hihetetlen, erre nem is emlékszem. Már az írásra. Olvasd föl, kérlek, azért legyen meg. Kedvenc riporteremnek sok szeretettel Kercsó Árpád. És a fotón Szirmai György sok-sok hallja. Szirmai György, igen. Hogyan emlékszel vissza erre az ünnepségre? Hát életem legcsodálatosabb estéje volt. Ez hihetetlen. Még egy francia győzelemre, megvertük a franciákat Franciaországba világbajnokságon, elütöttük az A-csoporttól őket, és még az volt szakmailag ennyire nevezetes, de itt, hogy az egész város, a teltházas Budapest sportcsarnok, de elképesztő, hogy az a város akkor, hogy teljesen a hoki mellett volt, és tényleg hihetetlen érzés volt még évekig, hogy mennyire tiszteltek az emberek. Megint egy idézet, ez tőled, és szeretném ezt egy kicsit kifejteni. Nem arról szól a profi sport, hogy élvezze a gyerek. A sikerhez csak kemény munka árán lehet eljutni. Megalkuvás nélküli kemény munka. Kemény edző vagyok, a maximumot várom mindig, minden pillanatban. Ha nem azt kapom, szólok, ordítok. Fontos a fegyelem. Állandóan tanulok, képezem magam. Ez volt az árszpolitikád, úgy röviden? Hát nagyjából ez volt persze, mert ugye ez egy egységes egész kell, hogy legyen. Ide ehhez, hogy eljussunk egy profi gyerekig, kell a szülő, a család, és kell edző, kell lehetőség, kell vezetőség, aki egybe fogja ezt. Nekem ez nagyjából sikerült. Jobb vezetőim lehettek volna, de mivel hogy hagytak dolgozni, nekem az már jó volt. És én azt vallom, hogy ugye 3 gyereket ismertem meg, egyik, akinek elég a szép szó, másiknak kell a hangos szó, harmadik éri a pofont. Most abban az időben lehetett pofont adni, aztán egy pofon elcsattant, úgy mondjuk havonta, 2 havonta, de célzottan, hogy az az áldozati bárány az azért volt, hogy a többi gondoljon arra, hogy rákerülhet a sor. Szóval ez úgy nagyjából egy ladány is soha nem kapott volna a pofont például, aki húzta a szekeret. Csak mondom, hogy ez az igazság. Mert sok legenda kering, hogy én ilyen, meg olyan nem. Én imádtam a gyerekeket, és értük dolgoztam.
mikor ezek a gyerekek még általános iskolások voltak, ugye reggeltől estig nyáron, most maradjunk nyárba, tényleg kint voltunk a jégpályán reggel fél 8-tól, és lőttünk, fociztunk, olyan száraz edzések voltak, hogy végén már megsajnáltam, és kérdeztem tőlük, hogy gyerekek, sajnállak, tudom, hogy ez nehéz, de ha ezt csináljuk, akkor mindenkit meg fogunk verni, ha pedig nem ezt csináljuk, akkor kapunk, de jó kedvetek lesz. Melyiket választjátok? És a kórusban mondták az elsőt. És ez engem megnyugtatott, meg tudtam, hogy még ők is tudták, érezték, hogy értük, csinálom az egészet. Hát én akkor például angol és német órát tartottam délután a szünetbe, ugye mondjuk 2-től 3-ig, hogy profik lesznek, és tudjatok megszólalni angolul vagy németül, és ezt el is hitték. Hát a Ladányi még be se fejezte a dunajási hokit, már úgy értem, 20 éves kora előtt már beszélt angolul. Kővágó Kristóf szintén, Szélig Viktor szintén. Szóval ezek a nagy dolgok, hogy én már felkészítettem őket arra, hogy profik lesztek. És ezt a Szélig Viktor, amikor bekerült a Hall of Fame-be a Kanadába, Hírességek csarnokába, az apja mondta, hogy ezt hallották tőlem, de megmosolyogtak, hogy miről beszél ez itt. És most utólag persze belátták, meg nagyon sok újságíró is nem hitt nekem. Volt, akik igen, például te biztos, hogy igen, meg Agárdi itt, és hittek, mert közben kinéztetek edzésre, de aki nem nézte, az első évekről beszélek, az azt hitte, hogy csak beszél. Igen, volt egy ilyen vélekedés, hogy hát ebből úgyse lesz semmi. Soha nem felejtem el, volt egy olyan eset, hogy megdicsértek az újságba a Dunajási hokit, már felnőtt hokink volt, és a Pék Gyuri, az egy híres újpesti volt játékos, ő volt az edző. És mondta így könnyű Dunaújvárosnak, mert nekik van szponzoruk, meg ez van, az van. És én válaszoltam neki, hogy egyszer tegyél le valamit az asztalra, és lesz szponzorod. Míg nem teszel, nem lesz szponzorod. De mondod, hogy mások arra panaszkodtak, hogy így könnyű. Hát azért többek között, vagy elsősorban a ti eredményeitek idézték elő például azt, hogy itt egy fedett jégpályának kellett lenni. Hát meg vagy 20 épült az országban. Ott voltunk a nyitott jégpályán, és egy órával a meccs előtt teli volt a nyitott lelátó, és üvöltött a közönség, hogy fedjék be a jégpályát. És Sápi Tibi bácsi, az akkori klubelnök, én akkor tévéztem, és szólt, hogy gyerekek, oldjátok meg a közvetítést, mert szétszednek bennünket, hogy nem férnek be annyian, és mi akkor kezdtünk jégkorong meccset közvetíteni Agárdi Csabával, fölmentünk egy darura, és hát beszéltünk, amit beszéltünk, de a lényeg az volt, hogy a pályán történt a lényeg. De az volt a vicc, a kézilabda meccsen is kiabálták, hogy benne a csarnokban. Igen, ott is volt ez, és ez végül is meglett az személyes sikerednek érezted, amikor elkészült a fedett jégpálya? Hogyne. Hát én annyit jártam utána. Hát én ezt a 600 000 vagyok. 600 000, most már kicsi a forintba, de akkor sok volt a forint, akkor a Sárköziék elintézték, hogy mi kapunk annyit, és azzal bekezdik. Lehet, hogy 6 millió, teljesen mindegy. Legyen, de mindegy. Nem az érdekes. Mindegy, azzal a pénzzel be lehetett volna fedni a pályát. És az akkori vezérigazgató a Vasműbe azt mondta, egy év haradékot kér. Eltelt az egy év, mentünk, hogy na, akkor most már fedjük be a pályát, és mondta, hogy mégse. És az Ocskai egyből lecsapott, Ocskai úgy csinálta meg a Székesfehérvári jégpályát, csináltatta meg, hogy az a pénz oda került. De én csak nem hagytam, és ha később büzsde lett egy szuper pályánk itt. Ha visszatekintünk most a válogatott sikerekre, és tényleg csak összegzésképpen, ugye azóta kétszer volt az elit mezőnyben a magyar jégkorong válogatott, Dunaújvárosi játékosokkal, a te kezed alól kikerült játékosokkal. Mennyire jelent ez neked elégtételt, elégedettséget? Hogyan tekintesz ezekre a sikerekre? Hát én annak drukkolok most is, az Erste Liga vagy Ebel csapat, hogy a tanítványaimnak nincs olyan csapat, ahol legalább 4-5 tanítványom ne lenne. Ez nem azt jelenti, hogy csak a Ladányi féle csapat, hanem én ott végig. A Vértes Nátán mondjuk az nem Dunaújvárosi, de 6 éves korától nálam volt, most 21 éves. És ettől 21 évtől felfele, úgy a 96-osokban vannak sokan, azok mind alapemberek, a Kis Patrik Újpesten, Kovács Alex Újpesten, fiatal gyerekek lövik a gólokat, a Vojtko Matyi, Csíki Huni, Miskolcon alapemberek, szóval ezek óriási dolgok, hogy ezek játszanak. És egyetlen szívfájdalom, hogy a dunaújvárosiak nem itthon játszanak, Dunaújvárosban, nem össze-vissza, ahol érig ott. Hát mennyit változtak a te módszereid az évtizedek alatt? A kezdetekhez képest, vagy a nagy sikerekhez képest?
Most az én módszerem abban rejlik, hogy én nem csak fizikailag, nem csak technikailag oktatom a gyerekeket, hanem Barcelona szinten, ahogy a fociba, ahogy oktatják őket. Most a Sztár Barcelona csapatokra, a Guardiolára, meg remélhetőleg a Xavi is csinál valami olyasmit, hogy tudatos játék, hogy tudja az egyik, hogy mit csinál a másik, az ellenfél állásától függően. A pályának bizonyos pontjai megvannak ezek, és előre gondolkodva tudták, hogy mit kell, hogy kell csinálni. Plusz a védekezés szintén annyira csapatmunka volt, hogy ez a lényege. Na most ma Magyarországon így nem oktatják a hokit, de a Farkas Csabának köszönhetően, akiről már tettem volt említést, megtalálta azt, hogy ők akkor már azon a szinten, hogy mi a lényeg az egésznek. És én most is vallom, hogy annélkül, hogy tudatos játék nélkül nem lehet elérni nagy eredményt. Mert technikailag hiába csinálsz valamit, ha az ellenfél fel van készülve belőled, nem tudod. De a tudatos játék, az észjáték az nélkülözhetetlen minőség szemszögéből. És mennyire mások a mai gyerekek, mint mondjuk a Széli korosztály volt? Én érdekes módon mondhatom, hogy majdnem nem tudok különbséget tenni. Mert most igaz, hogy más módszerekkel nem kell olyan hangos legyek, mert ők tudják, ki vagyok. Én akkor nem tudták, ki vagyok, én hirtelen eredményt akartam elérni, hogy minél hamarabb menjünk, és akkor keményebb voltam, idegesebb voltam, türelmetlenebb, inkább így mondom. Most már hamarabb kezdem az egyéni képzést profi szinten, és vevők rá a gyerekek. Van egy-két olyan kis gyerekem, csomafalvi gyereke, akik hihetetlen már most 6 évesen mindent tudnak a koronga. Cselez jobbra-balra, kocsiára nem is beszélve, lövőcseleket csinál, és gyakorlatilag végigmegy az ellenfélen. Szóval ez a nagy dolog, hogy már itt hamarabb kezdjük, de meg is követeli maga az egész, hogy minél hamarabb. 12 éves korig gyakorlatilag ma egy gyereket meg kell, minden csapatjátékról beszélek, kézilabda, kosárlabda, mindenre meg kell a focira, hogy mindent tudjon, mert később már lefog. Nem fogékony annyira, mint kiskorba. Óriási tapasztalat birtokában, vagy több évtizedes tudás, több évtizedes gyakorlat van a birtokodban. Kíváncsiak a fiatal, a mai edzők a véleményedre? Meghallgatnak? Tartasz előadásokat nekik? Ez nagyon érdekes, nagyon jó kérdés. Én annak idején szerettem volna átadni az én módszeremet a magyar jégkorongnak. Én tartottam, amikor szövetségkapitány voltam, akkor volt olyan, nem volt csapatom évközben, és akkor felajánlottam, hogy elmegyek, tartok edzéseket, csak azt vegyék át. 2-szer voltam Miskolcon, az elsőt végignézték, mentem a következőre, na mondom, akkor csináljuk azt, amit egy hét alatt meg kellett tanuljatok. És a 3 oszlop kellett, úgymond mindenik más csinált, kellett volna, és mondja az egyik odajön, hogy mi csak 2 csináltunk. Na most nekem onnantól kezdve, most mit mondjak erre? Elment a kedvem, az igazság. Megcsináltam az edzés becsülettel, de láttam, hogy nem érdekli őket. És a többit se érdekelte. Magyarországon van egy mondás, amikor kijöttem 85-be, és vonaton mentünk Prágába egy világbajnokságra, meghívást kaptunk, és a szövetség fizette, voltunk vagy 80-10 ilyen magyar edzők, én akkor rájöttem, hogy a magyar edzők szövegbe, önmutogatásban világbajnokok. Szóval mindenik azt hitte magára, hogy ő a legjobb a világon. És ez nem változott azóta sem? És hát most nem akarok senkit megsérteni, nem rosszabb, de nem jobb. Nem jobb. Mindenki magáról azt hiszi, hogy ő. Pedig nem igaz, mert én is mai napig végignézek egy meccset, ha látok egy figurát, mert olyan nincs, hogy ne lássak valami olyat, ami akár egy testcsel félét, akár egy paszt, akár egy helyezkedés valamit, hogy az ember arra, és én arra építek gyakorlatot. Szóval nem elég elmondani, hogy emlékszel, hogy csinálta az Ovechkin ott, amikor ott kicselezett, nem tudom kit, az nem ér semmit, nem elég. Lehet mondani, de nem elég. Hanem arra, annélkül, hogy ő tudná, hogy ez micsoda, arra csinálok mai napig gyakorlatot. És még élvezem is, hogy átadom, megmagyarázom, és akkor visszakapom. Azt például. Ha jól értem, akkor nem vagy túl optimista a magyar jégkorong jövőjét illetően. A minőséget illetően. Amúgy, hogy van annyi gyerek, meg annyi jégpálya, ez dicséretes, de
nekem csak a minőség számít az én szemembe, hogy legyenek sztárjátékosaink, és a válogatottunk, ne csak a dánok jutottak fel, a dánokat mi vertük annak idején, a ladányékkal. És a dánok azóta 10 éve, most mondtam egy számot, folyamatos átcsoportosok, mi pedig... Legyen ez az záró kérdésem, hogy ehhez képest akkor mit üzennél a mai kor jégkorongosainak, edzőinek, játékosainak? Hát én inkább a sportvezetésnek ebbe beleértem akár az államtitkár úrtól, Schmidt Ádám úrtól lefele, azt üzenném neki is, meg mindenkinek, hogy ne a tömeget próbálják menedzselni, mert a tömegből nem lesz sztár, hanem vannak sztár gyerekek, vannak sztár edzők, akik képesek egyéni képzés útján minél többet kihozni az igazi tehetségből, aki természetesen szorgalommal mindennel ott van, ahol kell, mert ma már, ha valami hiányzik, már nem tudsz eredményt elérni. De a minőségre adjanak, és akkor lesz megint magyar hoki. A fociban már elkezdődött, mert azért már egy-egy szoboszlai meg kikerült, és én Szoboszlait láttam edzeni Székesfehérváron, az apja edzett egy csapatot, olyan 10-11 évesek lehettek, és olyan, mert mi a futópályát használtuk, a hokisok, ők pedig a füvet. És olyan szinten dolgoztak, mintha a felnőtt Barcelonát láttam volna, és meglett az eredménye. Ez a nagy dolog benne. Árpi, nagyon örülök, hogy találkoztunk. Köszönöm szépen, amit elmondtál. Jó egészséget kívánok neked, jó munkát. Köszönöm szépen. Köszönjük, hogy velünk vagy. Ha nem akarsz lemaradni a többi izgalmas közéleti beszélgetéseinkről sem, akkor iratkozz fel, és nézz vagy hallgass bennünket a YouTube, a Podpad, a Spotify vagy az Apple Podcast csatornáinkon.